Hát sziasztok, én Balintagos vagyok, és elérkeztünk egy újabb videóval, ami egy cségós 6 éves beszélgetés lesz. Mármint az a lényeg, hogy éjfélkor felmentem így baromkodni egy surf szerverre, Cségóba, ugye? Egy ilyen közösségi szeróra. És olyan fél egy körül feljön egy ilyen 6 éves kisgyerek, és így mindenkit beoltogatott, mert ő úgy gondolta, hogy most neki baja van, megjött, és akkor így mindenkit be akart oltani, aki így létezett, vagy aki így van. Szóval akkor induljon is a videó, nem akarom tovább húzni ezt. Itt vagyok. Puzi, beszélj már. Itt vagyok, hülye gyerek. De hülye gyereket, Zimán! Akkor kis 8 éves kis nyolni. Aha. Sokat én csak. Hát ez nagy. Nem áll, nincs fenn az a kis gyerek. Nincs fenn a gyerek, jöjjön már vissza. Aha. Hallom a gyereknek a hangját? Persze, hogy hallottam, hallod. Visszagyűjt! Visszajött a gyerek! Szia! Szia! Hogy vagy? Hány éves a barátod? 15. Ennyi maga a gyerek, szóval. 15. Ász! Hely! 15 éves. Jaj, igen, de csak ne ugorálj! Gyerek, nem! Ezt hívjál! Ne lövöldözni már te meg! Hülye! Úristen. Ne bírok ugorani! Cségózni feljönni, és hogy ne lövöldözzük, Te érted? vagy az? Te melyik vagy ember? Kussolj már be. Nem nekem mondom, te puzi! Hagyjál. Nem tudom, kinek van ilyen retardált UFO hangja. Amúgy megjaj, belegondolva. De hol vagy te most? Bazd meg, lelőtt ez a hülye. Azt mondja, lelőtt ez a hülye. Istennek neki. Hallod, ne bobázzál velem! 100 éves vagy a buzikám. Hallod, én félek. Ha, bocs. Itt jövök! Segítség! Ja, te itt vagy. De hogy bírsz ugrálni? Hogy lehet Nagyon most ugrálni? szép. Segítsél már! Nem találom a főbetűt. Segíts már! Segíts már! De meg nem látom a főbetűt. Fú, de egy 9 éves. Megértem, hogyha nem látod a kubetit. Nem bírok. Köszönöm, Sirius. Igen, kinek? Baszom anyádat. Én ezt nem hagynám neki. Nyomd már a főbetűt. De hogy hívnak? Anyát. Engem Sonyikának. De akkor te? Ne lőjél már, te hülye! Köcsög! Pusoljál már. Azt hiszem, hogy pocsolya vagy. Ne
Szerencsétlen. Nem tudok menni puskát. Hogy bírt a másik? A másik. Hány éves vagy te kis geci? 14. 18. 18. Te vagy ott fönt? Igen, én vagyok. Szenti, gyere, felértem én hősöm. Most is meghal. Elég vicces. Igen, nagyon vicces, bazd meg. Én félek ettől a gyerektől. Nem, mindjárt szintén brád! Te vagy ez? Ne lőjél már, te hülye! Vagy agyon ütlek. Amúgy szerintem ez ilyen hülye orosz meg magyar keveréke. Kurva nyádat. Hallottad? Benne a borzítót. Ha. Nem tudom ellőni egyszerűen, hogy én. Te De te vagy most nem ez? hülyészkedsz? Igen, én lőtted. Igen, gyere felértem. Jövök, testvér! Azért beszorultam. Ja, az nem az, bocs. De hol vagy te? Azt hittem, hogy jön az. Segíts már megkeresni Ádám betűt, hogy felbírjuk ugrani. A nagy cségos nem tudja, hogy hol a többetű, vagy mi. Várj, maradjatok csömbben, most beszélgetni akarok a gyerekedek. De segíts már meg, de... Hogy hívnak? Mark? What? Fuck you bitch? Hallod? Az igen. Hallod? Gácsi! Van egy puskám! És mekkora? Mindig hogy örül. Hallod, Sirius? Messzi volt! Hey, te! Én vagyok el Tényleg indítottad a videót? Te vagy ez? Én elindítottam. Te vagy Veszi ez? Frepsen. Te vagy ez? 340 feliratkozós csatornára végül is. 341. Feliratkozok. Ez az! Ne lőjél már, te se bazd meg! Anyád lesz! Nem tudom, kemény a kisfiú. Vagy mi ez ilyen ufó. A puska! Nem mész föl, te geci! Baszom anyádat! Inkább leugrok, azt megölöm őket. Azt mondta David, hogy buzi vagy. Ó, ne! A fenébe, David! Most miért mondtál ilyet rám? Téged ez annyira zavar, mi? Belehatott a lelki világomba. A fenébe. Egy világ tört benned össze. Nem tudok felugrálni a Kettős. pövel. Két világ? Az már tényleg nagyon durva. Marad úgy. Na végre egy normális hangú. Geci! Kösz már! 7 éves. Komolyan. Kicsit begyilok, de nem baj. Nem veszélyes. Mondjuk orvosi esetben jó van. Elugrott, láttad? Egész jó kis skin. Na nézzük a B-hop mestereket. Na gyere, akkor only nine. Az előbb sikerült hátrafele is benőappozni, de nem tudom. Ah, megvan. Nem beszélgetni, nem akarom. Mondd már meg neki. Hey! Beszélj már, légy szíves! Na mondjad. Szebb a az! Az a puskám, te! Gyere
Hallod? Lőd le! Oda menj be! Top. Jú, na gyerünk, lőjél! Aha! Dezső, vagy Jane. Davis, te hülye! Most ő játszik. Aztán, hogy ja. Aztán, És te meg beszélsz? David, légy szíves, beszélj már! Mit szeretnél? Csókot? Te a... Milyen veszélyes alak. Hallod? Te a rokona vagy annak a gyereknek? Igen. Na az lenne a baj. Nem amúgy. Galiára jó. Akkor megnyugodtam. Hedi be még hozzá! Hogy bemakkoltam? Nincsen fegyverem, ez így nem vicces. Nekem kell fegyver. Jó, kicsit mellé ment. Na gyere, only knife! Nem áll, létszik, kapcsolod már. Kapcsolod vagy halkítsd le. Tudom, hogy nagy agarpontiós rajongó vagy, de ez a zene ez nem jön be. Nekem se annyira. Már bocs. Bocs. A DVT Sirius, ez egy agarpontiós idő. Jó, végre. És beropja. Ne, én is valami törgőzhet és jó. Na végre már. Az szép volt. Kaptam a gyerektől egy kokit. LOL! Nem igaz! LOL, tudok hátrafelé bunny hoppozni, ez ideig nem is ment. Nem érdekel, nekem kell az a digül, az kell! Ne! És ki van fogyva, jól van. Holy shit. PC-zni kell. Basszus! Rajta hagytam a 3 lövetőt. Basszus! Nekem kell egy végül.
Mindjárt vagyok. És ott van. Látom. Megvan. My sexy tralala. My ding ding dong. Jaj, onnan föntről megy. Na majd mindjárt. Az szép! Nova! Ezt a skin droppolta, de úgy meg van kopva, mint az állat. Ez viszont jó skin. Szerintem. Get wrecked! 3 hát. Hol hagytam el a izét? Olyan késem lesz. Nem bár. Nem. Hallod? Sirius neked megmond, ha inkább fog be. Jaj, már egyből utána. Ez jó. Hülye bot. Nem már elment. De itt van. Itt van. Szeretnéd, hogy beszéljen veled? Meghív társalgásban? Annyira szeretnénk. Légy szíves. Tessék, adom neked. Gyere. Legalább lesz a videónak is tartalma. Tessék, itt van, beszélj vele. Ez az. Lány vagy. Te. Ki a lány? Dick az nevet az... Jó van. Nevet azon, hogy beoltja magát. Beoltották. Beloptam. Ki ez a? Froze. Jó van. Hány HP-val indultam? 70-nel. Ja, nem is az lett ki. Jó van. Amúgy 70 HP-m se volt. Mínuszos voltam, lagos. Én is lemegyek bánni hoppozni. Ölj meg! Várjál, elkúrtam. Várjunk. Oho, nem. Ne! Kösz.
Róka, most miért? Az a kis 6 éves nem akar időni játszani a koddal? Nem hé. Hallod, 7 Ja. éves, vigyázz vele. Akkor legyen 5. Hát több nem is. Jaj, jaj. Nem hallja. Au. De jó ez a 3 lövetes, vagy hogy mondjam. Yeah! Hello. Keresem fut a HP. Micsoda lopások a Pesti arénában? Hát mi történik? Ne van már egy kurva életbe. Bassza. De azt lopni. Ja. Majdnem eléugrottam. Nem. Ű! Famasz az jó fegyver, most erre így rájöttem. Lehet vele aratni. Mármint úgy jött aratni, hogy nem mész oda be. 4 HP! 4 HP! Pont leszek az internetem. Nem igaz. 4 HP-m volt. Pont leszek én az interneten. Tudok egy kisre. Kibaszott zenét. Én most oda lemegyek amúgy addig. Jól van, oké. Amikor fölvettétek? Mi? Fölvettél tényleg? 2 videóra is. Az jó.